Az elfoki partner törzsében módosításokat kell végrehajtanunk a vármegyék elnevezés megszűnése miatt a jogszabály hatályba lépésekor. A partner törzsben szűrjünk le a vármegye kifejezésre, és így kapunk egy listát, amelyben azok a jogi személyek és hivatalok jelennek meg, amelyeknek a nevében a vármegye kifejezés szerepel. Partnertörzs adott partnerébe belépve megváltoztatjuk, átírjuk a vármegyét megyére, majd ellenőrizzük, hogy amennyiben hivatali kapuval rendelkezőről van szó, a hivatali kapu KRID-je megvan-e, hanem ezt célszerű pótolni. Ezt követően a mentés bezárás gombra kattintunk, itt megjelenik egy felugró ablak, és ebben az ablakban az adatváltozás vagy átalakulás gombot válasszuk. Ez a mentési típus azt jelenti, hogy az adott partner átalakulással változott egyik névről a másikra, és ennek következtében később ez bármelyik néven megtalálható, ha szűrünk a rendszerbe, de mindenhol már az új nevet használja. Ezt a műveletet minden olyan partnernél el kell végeznünk, akinek a nevében a vármegye szerepel. És minden esetben fontos, hogy a műveletet az adatváltozás vagy átalakulás gombbal zárjuk le. Ugye látjuk azt is, hogy milyen érték változott, miről mire. És amikor legközelebb szűrünk, akkor a találati halmazban már látjuk, hogy a megváltozott nevet is kiírja a keresőmezőbe a rendszer. Köszönöm a figyelmet!